Családi kör? Igen. Ó. Johannes Gold. Itt, aki angolul tud, az is megél a névni. Johannes Gold. Familien Kreis. Abenciszt, Abenciszt. Kiki Indi Ruhe. Némán Bólingad das Eperbaum. Lombje. Zug die Nachtenbogar. Zu ihr flieht im Wandnak. Sehr zu großen Koppen. Ilyenkor rámegyek a kiejtésre. Sehr zu großen Koppen. Azután abhallgat. Aber der Korsma. Bez... Ja, ez nem az, bocsánat. Aber der Korsma. Bezzeg zu laut arbeitenden Zimbalman. Die Burchen, Kurjongiren. Szinte reng belé das Fenster. Frau Kocsmáros, Arany Blume. Zumir Besteveine. Alt legyen wie mein Großvater und tüzes wie mein Junges Puppe. Az babát jelent. Kopogíren. Kopogíren im Fensteren. Warum zúgtok so istentelen? Das adresszírt az uraság. Abfeküdt. Schlafen Sie vágy. Teufel bújjék az uradba. Unduk nyílt. Gény di pokolba. Cíje cigány csak azért is meg. Gleison fürmene. Gimnasztyorka. Nem árt az oroszt is tanulni. Wiederkommen. Kopogíren. Bitte schön. Ein wenig leiser vigadíren, Gott verzieje kenteket, meine süße Mutter. Beteg, feleletet keinerlei gibt, aushörpentik a boraik, endet vetnek a zenének, nach Hause gehen a legények. Amit kértek a mama, ehhez el kell mondanom egy történetet, ez szép lesz. Az egyik tévében volt egy műsor, amelynek vendége volt az Antonio Banderas világhírű amerikai-spanyol színművész, filmművész, és a műsor vége felé mindent megtett a showman kérésére. Friderikus volt ez a showman. És egyszer csak elővett egy lapot, én így emlékszem legalábbis, soha nem gondoltam, hogy könnyezni fogok egy vidám show műsorba. Elővett egy papírlapot, és odaadta a Banderasnak, hogy felolvasná-e. Hát a mama volt magyarul. És a Banderas készségesen, mint ahogy a többi dolgot is teljesítette, fogta, és nekiállt, hogy József, de már nem tudta elolvasni a József nevet se rendesen, és akkor bocsánatot kért a Friderikus, és mondta, hogy visszaadná azt a papírt, és odaadta neki spanyol műfordításban a mamát, József Attilától, hogy olvassa föl. Ő megint azt hitt, hogy valami vicces kérés, nevetgélt egy ideig, de aztán ránézett, és könnyes lett a szeme, mert észrevette, hogy a világ egyik legszebb versét olvassa a saját anyanyelvén. És utána gyönyörűségesen elmondta, úgyhogy tényleg szem nem maradt szárazon, az enyém legalábbis nem. És akkor gondoltam, hogy megpróbálom én is szépen lefordítani a mamát, de azért mosolyogni szabad. Attila József. Mutter. Schon ganze Woche nur meine Mutter denke ich. Immer ab abstehend. Middém nyikorgó kosárral ölében, ging a padlásra, ging serényen. Ich war noch sehr zu őszinte ember voltam. Hab ich ordítottam. Hab ich toporzékírten. Lassen Sie den dicken Anzug másra, bitte schön. Mich nehme auf padlásra. Nur ging und teregetett sehr still, nicht szídott, auch nicht schaue auf mir. Und die Anzüge fényesen suhogva keringten, szálltam in die Hohe. Nicht nyafognék. Aber jetzt schon zu spät. Jetzt sehe ich, wie riese sie.
Ihr graues Haar lebben im Himmel, kékítőt old im Wasser des Himmels.